Bagon nőttem fel, körülbelül 40 kilométerre van Budapesttől. Bagnak van egy szegregált része, itt a falu végén, ahol az erdő kezdődik. Itt körülbelül ilyen 300-400 ember él, és én egy családi házban nőttem fel az egyik telepi utcában, 11-en vagyunk testvérek. Van 4 nővérem és 4 bátyám, meg 2 öcsém van, én vagyok a 9. gyerek a családban. Én körülbelül 8 éves voltam, amikor legelőször a bátyám börtönbe került, ilyen 18-19 körül volt, és azóta hát így folyamatosan kapott ilyen 3-7 éveket, és itthon van ilyen 1-1,5 évet maximum, és aztán újra visszamegy, és jelenleg is börtönben van. Anyukám nagyon nehezen viselt, emlékszem rá, ő nagyon sokat járt beszélőre hozzá. Tényleg így mondhatni, hogy így ezzel töltötte az életét, hogy ő beszélőre járt hozzá így minden hónapban. Így is nagyon szegény körülmények között éltünk, de ez így még többet kivett belőlünk. Azért is volt megterhelő nekünk anyagilag, mert csomagot küldeni neki így rendszeresen, eljárni hozzá beszélőre. Ha többen megyünk, akkor ugye az úti költség is több, tömegközlekedéssel mentünk főként, meg ilyen azért elég messzi helyeken volt, azért sokat volt Vácon is, ami szintén nem könnyű innen tömegközlekedéssel elérni, és azért ez így rendszeresen, ez így sok volt. Amikor még kisebbek voltunk, és mondjuk így Vácra is jártam hozzá beszélőre, akkor így tényleg csak egy asztalnál ültünk, és így nem volt köztünk semmi. Ott ettünk, ittunk egymás mellett, és most meg ez így teljesen megváltozott. Amikor a budapesti börtönben volt, és látogatóba mentem hozzá, akkor így nekem nagyon rossz volt azt látni, hogy egy ilyen plexifal választott el minket, és így nagyon sok rab ült ott körülöttünk. Nagyon nem tudtunk érintkezni sem. Kezünket érintettük össze így az asztalnál a fal alatt, szóval ez így sokkal zártabb, szó szerint zártabb volt, és így még a beszélgetésünk is nehezebb volt. Elmondod, hogy mi volt veled mi volt, mi a helyzet, stb. De nincs meg az a közeli kapcsolat, az érintkezés, ami szerintem nagyon fontos. A kapcsolatunk, én azt látom, azt viszem észre, hogy eleinte még jó volt, amikor még így kevesebbet ült, akkor így könnyebben vissza tudott ide integrálódni a családba, felzárkózni, de amikor már így hosszabb éveket bent töltött, akkor így nehezebb volt neki is, meg nekünk is. Mondhatni, mi nem ismerjük, nem ismerem annyira őt, mert egyre kevesebbet jártunk igazából be, én legalábbis, de mondhatni, hogy a többi testvéreim is, amikor így felnőttünk, elkezdtük a saját életünket alakítani. Nagyon nehéz volt neki beilleszkedni, a változás, hogy itt minden más, már a testvérei nem Bagon élnek, nem abban a családi házban, ahol együtt felnőttünk, hanem így mindenkinek saját élete van, és ő meg kijön abból a környezetből, egy teljesen más világba mondhatni.